Törlei mauzóleum. A belső kerületek felől a Duna jobb partján húzódó, a főváros 22. kerületébe Budafokra látogató, akár vasúton, akár közúton érkezik, első élménye az Albertfalvai felüljárón áthaladva a 159 méter magas udvarhegy tetején álló, s már messziről látható Törlei mauzóleum. Az 1882-ben Promontoron pezsgőgyárat alapító Törlei József síremléke településünk egyik meghatározó látványossága, építészettörténeti emléke, mely már messziről vonzza az emberek tekintetét, fölkelti kíváncsiságát. Törlei József, a hazai pezsgőgyártás meghonosítója és elterjesztője Budafokon az 1886-ig Promontornak nevezett településen valósította meg élete álmát, a hely és a kor lehetőségeit kihasználva. Törlei József, Valentin Smil és Bajsai Volnyics Mária negyedik gyermekeként 1858. január 10-én látta meg a napvilágot Csantavéren, de anyakönyvileg Szabadkán jegyezték be a születést. Édesapja a gyermek születésekor már a Törlei nevet viselte, amelyet az 1848-49. évi szabadságharc alatt változtatott meg. A szabadságharc bukását követően a vadászhadnagyi ranggal rendelkező Törlei Bálint Kossuthot elkísérte Sumlába a törökországi emigrációba. Erről Kossuttól egy díszes igazolást is kapott, mely a második világháború zűrzavarában elveszett. Törlei József alapfokú tanulmányait és a gimnáziumi éveit Szabadkán végezte, majd a Gráci Kereskedelmi Akadémiára iratkozott be. Itt, mint francia, német nyelvű levelező fejezte be tanulmányait. Ezt követően egy felhívás eredményeként a francia pezsgőgyártás fővárosába, Reims-ba került, ahol Théophile Röderer Reimsi pezsgőgyáros alkalmazta német nyelvű levelezőként. Rövid itt tartózkodását követően az akkori talán legismertebb és egyik legrégebbi pezsgőgyárhoz, a Delbecq Compagniehoz került. Ekkor a német nyelvű levelezés mellett elkezdett megismerkedni a pezsgőkészítés fortéjaival, melyet sikeresen ki is tanult. Champagne-ban és környékén akkoriban szokás volt, hogy a kezdők helyi bortermelőktől nyers pezsgőt vásároltak, és azt képességeiknek megfelelően készre kezelték, majd forgalmazták. Így tett Törlei József is. A saját, vagyis Törlei név alatt készített pezsgőket először Franciaországban, majd Magyarországon kezdte értékesíteni, bár az utóbbi helyszínnel komoly problémái akadtak. Ez az állapot 1880-ban kezdett megváltozni, majd 1882-ben Promontoron megjelent az új pezsgőgyár. A champagne-i borrégióban az 1870-es évek második felében megjelent az Egyesült Államokból behurcolt filoxéra, szőlőgyökértetű, óriási pusztításokat végzett a Reimsi és környékbeli szőlőkben. Az ottani szőlőtulajdonosok, akik tisztában voltak más országok szőlőtermő területeivel, felkérték Törlei Józsefet, hogy utazzon Magyarországra szőlőbeszerzés ügyében. Törlei József így került el a Budától délre elterülő Promontorra, amely akkor már jól ismert volt szőlőiről és borkereskedelmi tevékenységéről. 1880 őszén a promontori Péter Pál utcában sétálva látta a jól gondozott szőlőket, a rendben tartott pincéket, a hozzáértő tulajdonosokat, és megszületett benne az elhatározás, hogy az addigi kis Reimsi pezsgőüzemét Promontorra telepíti. Végig gondolta, hogy a helyi gyártás, értékesítés előnyt jelenthet, és megtette az első lépéseket. A Péter Pál utcában szőlőt, pincét, házhelyet vásárolt, és még 1880 őszén alapbort szerzett be, amelyet kezelt és lepalackozott. A pezsgőkészítéshez Franciaországból, Reims egyik leghíresebb pezsgőborgyárából hívott szakembert, pezsgőmestert. A választás szerencsés a sikeredett, hiszen az évtizedek óta a Montigny pezsgőgyár pezsgőmesterének, Françoisnak tehetséges fiát, Louis Françoist nyerte meg erre a célra. A szerencsés találkozás 6 évi együttműködést eredményezett. 1882. augusztus 1-ével jegyezték be a Törlei József és társa pezsgőborgyártó céget a budapesti cégbíróságon, és ezzel elindult útjára a fantasztikus sikertörténet. A csendes társ Gyula bátyja volt, aki bácskai birtokainak jövedelméből támogatta öccsét. Törlei József 1885-ben minden felhajtás nélkül megnősült. Egy gazdag budapesti bankár, a görög-macedón származású Szacellári György földbirtokos és bankár lányát, Irént vette feleségül. Innen kezdve
már Irén támogatásával bővül a pezsgőgyár, mely 1890-re kinövi a Péter Pál utcát. Ekkor veszi meg az Udvarhegy aljában lévő több hektáros területet, ahol felépíti a kor legmodernebb pezsgőgyárát, majd a birtok nyugat-keleti lejtőjén a kastélyát. A pezsgőgyár tervezője a Svájcból Budapestre települt Ray Rezső Lajos volt, majd az ő hirtelen halálát követően fia, Ray Rezső Vilmos lesz az, aki a további törlei építkezéseket tervezte és irányította. Az Anna utcai 20 000 négyzetmétert is meghaladó pincéjében sok 10 000 palack pezsgő érett egy időben. A legmodernebb gépesítés, a Törlei által elsőként alkalmazott fagyasztásos seprőtelenítés, degorzsálás, a felismert reklám szerepe, számláló cédulák ezrei, menükártyák, hamar országosan ismerttették a Törlei pezsgőmárkát, és a felső 10 000 kedvenc italává váltak. A sikerek nem maradtak el. 1885-ben a budapesti országos kiállítás aranyérmét nyerte el a Törlei pezsgő. 1893-ban az Országos Iparegyesület aranyérmét is megkapta. 1896-ban a Millennium esztendejében Törlei József nemesi címet kapott Ferenc Józseftől. A gyár rohamléptekkel fejlődött, és 1905-ben már több mint 1 millió palack pezsgő készült. A nagy mennyiség szállítása céljából Törlei elsőként vásárolt teherautót, és ekkor lett alapító tagja a Magyar Királyi Automobil Klubnak is, melynek alelnökévé választották. 1907-ben tavasszal a gyár alapításának 25 éves jubileumát ünnepelték óriási pompával, melyen nem kevesebb, mint 7 miniszter is megjelent. Többek között Andrássy Gyula gróf belügyminiszter, gróf Aponyi Albert külügyminiszter, valamint Kossuth Ferenc kereskedelemügyi miniszter. Néhány héttel később bekövetkezett a tragédia. A fényes ünnepségeket követően július végén néhány napra Ostendbe utazott pihenésre. Itt július 27-én éjjel rosszul lett, és bár vonattal Brüsszelbe szállították, hogy megoperálják, de 28-ára virradóra perforált vakbélgyulladásban meghalt. A halottat Brüsszelből vonattal szállították Budapestre, ahol augusztus 3-án a Kerepesi temetőben a Szacellári család kriptájába temették el. A váratlan halált és az ideiglenes temetést követően Szacellári Irén kinyilvánította, hogy férjének egy méltó síremléket kíván állítani az 1890-ben általa megvásárolt birtok területének legmagasabb pontján. Elképzelésével egyetértettek a Törlei család oldalági leszármazottai is. Abban is megegyeztek, hogy a terveket a család házi építészévé vált, és akkor már országos hírű műegyetemi tanár Ray Rezső Vilmos készítse el. A tervek hamar elkészültek, hiszen engedélyezésre már 1907 őszén benyújtották Budafok község előjáróságához. Így Szacellári Irén elképzelésének megfelelően az 5 holdas Törlei Birodalom legmagasabb pontján, a Budafoki hegygerinc horizontját uraló ponton kezdték el építeni a Pezsgő király mauzóleumát. Az építkezés valószínűleg még 1907 őszén megkezdődött. Erre vonatkozóan napjainkig építkezésre vonatkozó több adat nem került elő. Sőt, az eredeti terveket sem ismerjük. Az emberek évezredes vágya, hogy amennyiben lehetőségük adódik, az utókor számára fennmaradó monumentális emlékeket állítsanak. A temetőkápolnák mellett így születtek meg a mauzóleumok. Az első ilyen építményt a Krisztus előtt 4. században Mauzólus emeltette elhunyt felesége Artemisia számára. Ez az épület volt az ókori világ 7 csodájának egyike, a Halikarnasszoszi mauzóleum. Ma a törökországi Bodrum településen állt. A közel négyzetes építmény a keleti és nyugati építészet ötvözete volt, melyben feltételezhetően egy halottra emlékeztető templom is helyet kapott. Magyarországon évszázadokon keresztül mauzóleum építése az uralkodók, főnemesek és főpapok kiváltsága volt. A 19. század második felétől ez az irányzat megváltozott, hiszen ekkortól már az államférfiaknak, sőt gazdag iparosoknak is lehetőségük nyílt ilyen épületek létesítésére. Deák Ferenc és Kossuth Lajos mauzóleumának építése egyenesen országos üggyé nőtte ki magát. Az iparmágnások részére épült mauzóleumok egyik legelsője volt Ganz Ábrahám sírkápolnája a Kerepesi temetőben. Ezt követően egyre több ilyen jellegű síremlők épült a különböző temetőkben.
A 20. század hajnalán közel egy időben 3 ilyen mauzóleum létesült. 1904-ben Krasznahorka vára alján épült fel Andrássy Dénes mauzóleuma, 1907-1908-ban Törlei József mauzóleuma, majd 1908-ban a kerámiagyáros Zsolnai Vilmos mauzóleuma. A törlei síremlék abból a szempontból is egyedülálló, hogy nem temetőben épült fel, hanem a pezsgőgyár területének legmagasabb pontján. A tervező, Ray Rezső a tervezés során szerencsésen ötvözte a szecessziós stílusjegyeket keleties elemekkel. Sírkápolnája mai romos állapotában is az egyik legnagyszerűbb szecessziós emléke Budafoknak. Az engedélyezést követően az 1907. évi munkakezdés után a lényegi kiviteli munkák 1908-ban kezdődtek és 1909-re fejeződtek be. Erről a Vasárnapi Újság 1909. évi októberi száma tudósított, amikor is a Magyar Vendéglősök Országos Szövetségének tagjai felkeresték és megkoszorúzták Törlei József sírboltját. Mindazonáltal az építmény hivatalos felszentelése csak 1911-ben történt meg, amikor is az év július 2-án Prohászka Ottokár székesfehérvári megyéspüspök személyesen végezte el a szertartást. Az igényesen megtervezett épülethez nem csak az építőanyagot hozták Olaszországból, de a kivitelezést is olasz építő és kőfaragómesterek végezték. Szacellári Irén nem csak a tervezésnél volt igényes, de a kiviteli munkák során a már említett olasz mestereken kívül kora jelentős hazai személyiségeit is megnyerte. Így a kápolna bejárat két oldalán, valamint az altemplom lejáratánál látható szobrászati díszeket Damkó József készítette, míg a szentély színes üvegboltozata, valamint a kupoladobon körbefutó színes üvegablakok Róth Miksa alkotásai. Hogy teljes elkészültét követően milyen is lehetett, arról 1911-ben a Magyar Építőművészet című folyóiratból szerezhetünk tudomást. A kupolával fedett kápolna keleti oldalán egy hatalmas félkörív alatt található a kápolna bejárata, ahonnan a Dunát és átellenben Csepelt lehet látni. A bejáratot 11 gránit lépcsőn keresztül lehet megközelíteni. A kápolna előterében két oldalt 3-3 ülőfülke sorakozik, melyek egyben az altemplom szellőzését is biztosították. Középen nyílik a farkasfog és félköríves díszítésű bronzbetétes kapu. Napjainkban már csak ennek keretelése látható, mert a díszes bronzbetétes kapukat az 1990-es évek elején megrongálták, majd ellopták. A kápolna csegelyes kupolával fedett, melynek végében 3 lépcsőfokkal megemelt oltár állott. Ennek napjainkban már csak romos maradványa látható. Az oldalfalakat máló, részben elpusztult freskók díszítik. A jobb oldalon Krisztus sírbatétele, a bal oldalán pedig a feltámadt üdvözítő alakja még ma is látható. Bár igen hiányosan, a kupoladob lefutó csegelyeinél a 4 kerub alakja ismerhető fel. A kápolna bejárat félköríve felett mozaik berakásos díszítés volt látható, mely csaknem teljes egészében elpusztult. A félkörív két oldalán a Damkó relífekben gyönyörködhetünk, melyeket Szabó Péter szobrász-restaurátor és csapata az 1980-as évek elején restaurált. A relífek az életvándort szimbolizálják ki megtért urához. A domborművek alján ma már nehezen olvasható szöveg található. A bal oldalán légy áldott az élet útján, míg a jobb oldalán az alábbi szöveg olvasható. Eljöttem, atyám, hogy elvegyem a te irgalmasságodat. Az épület oldalhomlokzatát kívülről a kupoladob alján úgynevezett meander díszítés övezi. Magának a kápolnának a megvilágítása a kupoladobon körbefutó ablakokon keresztül történik. A mauzóleumot nyaktak köti össze a toronnyal, mely toronyalja még négyszögletes, ám felső vége már kör alakú, melyet egy kis kupola zár le tetején kereszttel. A torony aljában a Sarló utca felől nyílik a lejárat az altemplomba. Ennek két oldalán ismételten Damkó József keleties elemekkel díszített domborműves, gyászoló nő alakjai láthatók. A lejárat felett a Törlei és a Szacellári család címerei kerültek elhelyezésre. A címerek felett pedig ez a felirat olvasható: Csantavéri, Törlei József, családi sírboltja. A kriptába kőkorláttal szegélyezett lépcsőkön lehet lejutni. Az altemplom főhelyén Törlei József
és Szacellári Irén hatalmas carrarai fehérmárvány szarkofágja látható. A baloldali Szacellári Iréné, míg a jobboldali Törlei Józsefé, mint azt az oldalukon lévő felirat, valamint a homlokfalukon látható 2 címer is tanúsítja. Az altemplom végében, a kápolna bejárat alatti világító ablakoknál egy kis márvány oltár állott, mely előtt a másfél éves korában elhunyt kislányuk, Törlei Mariska hamvai kerültek elhelyezésre. Az altemplom teréből 2 oldalt néhány lépcsővel mélyebben egy-egy rekeszes sírkamra nyílik. Ezeket utólag az eredeti végrendelet figyelembevétele nélkül 1934-ben létesítették az oldalági örökösök. A mauzóleum kertjét és magát az épületet napjainkban a Sarló utca felől lehet megközelíteni. Az utcát határoló kovácsolt vaskerítésnek termiskő lábazata és pillérei vannak, amely pillérek tetején stilizált kőkeresztek állnak. E kerítés közepén nyílik, pontosan az altemplom lejáratával szemben az ugyancsak kovácsolt vaskapu. A második világháborút követően kezdődött meg az épület együttes kálváriája. Előbb a hozzátartozó kertész és gondnoki lakást államosították, majd a 4200 négyszögöles területet csökkentették 320 négyszögölre. Ezzel a sírkápolna területét csonkították meg. Az 1950-es évek elején előbb a honvédség lőszerraktára volt a mauzóleum, majd ezt követően, bár telekönyvileg a római katolikus egyház tulajdonában volt, de rendeletileg tiltották, hogy az egyház bármit is tegyen az épülettel és kertjével, az 50-es évek második felének vandalizmusa, ami sajnos még a 60-as, 70-es, 80-as években is folytatódott, vezetett a ma látható állapotokhoz. Kisebb állagmegóvási munkák történtek, így a cserjék által szétnyomott kápolna lépcsők helyreállításra kerültek, az épület külső letisztítása megtörtént, valamint a damkó reliefek is megújultak. Napjaink is folyamatos próbálkozásokkal telnek Budafok tétény egyik 20. századi műemlékének megmentéséért.